A harmadik helyezett fogadta a negyediket, és az első percekben állva hagyta ellenfelét a hazai csapat, 4 perc után 4 gólos hátrányuknál időt kellett kérni a miskolciak edzőjének. Utána lassan zárkózni kezdtek a vendégek, 7-7-nél már egyenlő volt az állás. A folytatásban a Nyírbától üldözte ellenfelét, és 14-14-nél utól is érte, utána pihenőre vonultak a játékosok. A második félidőben sem változott a játék képe, hol az egyik, hol a másik csapat vezetett 1 góllal. 10 perccel a meccs vége előtt, 2 gólos hátránynál a miskolciak 7 mezőny játékosra váltottak, és ezzel nem nagyon tudott mit kezdeni a házigazda. Mindkét félnek megvolt a lehetősége arra, hogy a maga javára fordítsa a mérkőzést, a legvégén ehhez a Nyírbától állt közelebb. Alves Bence ugyanis időn túli 7-es lőhetett, Nagy Dominik azonban védett, így 31-31-es döntetlennel zárult a forduló rangadója. Ami engem egy kicsit bosszant, nem mi erőltettük rá az akaratunkat, a gyorsjátékot az ellenfélre, amiből esetleg jól jöhetünk volna ki, mint ahogy mutatkozott a 4-0-nál az elején, hanem hagytuk, hogy ők erőltessék ránk a saját játékukat, hogy fel tudjanak állni kényelmesen, nem rohantak, és ez nekünk nem feküdt, teljesen kihűltünk, ellangyosodott az egész történet. Tehát ez igazából engem ez zavar, hogy nem mi tudtuk ráerőztetni az ellenfél az akaratunkat. A mérkőzésen 5 gólt szerző Alves Bence szerint a játék képe alapján igazságos eredmény született. Az elét nagyon jól megkezdtük, a miskolci edző úgy tűnik jó időben kért időt, és tudta rendezni a sorokat, utána mi egy picit beragadtunk. A fél időre viszont vissza tudtunk kapaszkodni, ezután újra picit beragadtunk, de a második fél idő végén azért volt 2 gólos előnyünk is. Sajnos akkor is nagyon jókor kért időt a miskolci edző, mert utána 1-ből 7-6-ra váltottak, amivel mi hát úgy gondolom nem tudtunk megbirkózni, ezért ők visszajöttek, és így meg tudták menteni szerintem a mérkőzést. Nekünk ott kellett volna a végén picit talán pontosabban támadni, meg védekezésben is jobban figyelni, és akkor pontot tudtunk volna tenni a végére, és megszereztük volna 2 pontot, de szerintem egy nagyon jó mérkőzés volt, igazságos eredmény született, és 2 jó csapat játszott. A vendégek szakvezetője is a 7-6 elleni játéknak tulajdonította a miskolci pontszerzést. Miskolcon is döntetlen született. Én úgy gondolom, hogy a meccs képében teljesen rá is a döntetlen, sőt, én szerintem végig ez volt a mérkőzés, hiszen elmentek 4 góllal az elején, időt kértem, ott hál' Istennek sikerült rendezni a dolgokat. Utána fél idő végén mi mentünk el 3 góllal, végül visszajöttek a fél időre, X-re, utána megint ugyanez a kaotikus játék ment. Utána volt egy kapuskidobásunk, véletlenül a játékos nem tudta megfogni, tehát elmentünk volna 2 gólra, az nem jött össze, ott ők megfordították 2 gólra a mérkőzést, és végén az a 7-6 elleni játék, az utolsó 10 percben úgy gondolom, hogy nem tudtak vele mit kezdeni, ezzel tudtunk visszajönni. A végén pedig tudtam, hogy a Alves Bence alsót fog lőni, mondtam is a kapusnak, hogy bontson le. Én úgy gondolom, hogy rá is ez a döntetlen, és maximális gratuláció mind a 2 csapatnak, főleg az én fiaimnak, hiszen rendkívül sok sebből vérzünk. A téli átigazolási szezonban az utolsó héten igazolt 3 játékosunk, 2 játékosunk megsérült, tehát nagyon kevesen vagyunk. Ennek ellenére küzdöttek, hajtottak az utolsó percig, nem adták föl, úgyhogy emelem kalapom előttük, csak gratulálni tudok mind a 2 csapatnak. A forduló további eredményei a következők: Hajdúböszörményi TE Fehérgyarmati VSE 35-28, Kazincbalcikai KSE DVTK 28-46, Tiszavasvári SE Kisvárdai KC 23-25, Balmazújvárosi KK Mezőkövesdi KC 34-47 és Újfehértó Kálósemjén SSE Deac 2 24-34. A tabella élén a 30 pontos Mezőkövesd áll, megelőzve a szintén 30 pontos DVTK-t. A 26 ponttal 3. Nyírbátor pénteken a 18 ponttal 5. Kisvárdához látogat.